Dobro, dobro. Bravo, Beni! Proba, proba, bravo! Goal for Bosnia and Hercegovina, and the goal scorer is number 7, Hercegovina. Bravo, Beni, nema veze! Will qualify to the next round of the tournament. Bravo, Beni, bravo! Bravo, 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 Vujta! Mutatlan 5 percen hátra az első játékrészről, és továbbra is 1-0-ra vezet. Továbbra is 1-0 Bosnia és Hercegovinának. Bravo, Beni! Bravo, Beni! Bravo, Haydi! Toma, Eller kvar på nummer 15. bravo! Prova, prova, ne avete! Pomozi mi, Marko, pomozi! And the goal scorer is number 19. Bosnia és Hercegovina a gólszerzője a 90-es számban játszó Josip.